Tudod, itt is jön a Layers of Fear-nek valószínűleg az utolsó előtti részével, és... My small, chubby finger. The cold, smooth ivory under my skin. Oké, szóval ez valószínűleg az utolsó előtti rész. And then, acceleration. Pure joy as I heard the immediate response to my action. Persze, mert lenyomod a hangot, és... Sound that appeared just because I pressed that key. Így van? I'm not gonna let it go. I won't be imprisoned. Ki a franc akart börtönbe zárni? Hogy kezdtük el? Mi van? Kik vagyunk ebben a fejezetben? Ebben a fejezetben nagy valószínűséggel a feleséget játsszuk. Jap. A feleség vagyok. Jól van, tehát akkor most láthatjuk a család feleségének a szempontjából is a játékot, oké. Mi? Mármint, hogy mi nekünk volt egy gyerekünk. She loved her parents, her dolls and her toys. And even Daddy wasn't mad at her noise. Hát persze, basszus, hát nem szabad ideges lenni csak azért, mert valaki... láncok. Még mindig érvényes az, hogyha átműködő láncfizikát álltok egy játékba, akkor le vagyok nyűgözve. Hogy miért, azt nem tudom, mert egyébként tényleg nem nagy cuccokat megcsinálni, de olyan szépen néznek ki, ahogyan így reagálnak a fizikára. Azt nem tudom, hogy kiről készült az a festmény sajnos. Én szerintem bemegyek a festői Ki dobta ezt a kést? Melyik dobta? Oké, eléggé erősen előre haladtunk a sztorival, tehát hogy találtunk egy kést, hát ezt rólunk festette a férjem. Így néztünk ki? Mert nem tetszik? Szerintem teljesen fair, szerintem teljesen jó, nem? Változott, hogy hova lettünk rakva. Aha, jól van. Még egy zseblámpa, ahogyan elnézem? Oké, tehát akkor... Aha, mondjuk én annyira nem mondanám, hogy sötét volt, de... Ez is égetős lesz? Igen, ez is égetős, csak ez... lángokat adunk ki, ahogyan elnézem. Oké, érdekes egy hát nem is megfogalmazás, hanem megállapítás. Szóval egyébként felettébb örülök, mert ez egyrészt oda fog rakni egy ajtót, hogyha jól látom. Aha. Csak... valamit csinálj. Arrébb toljuk, vagy mi? Gondolom arrébb toltuk. De most már legalább nyitva van. Na mindegy, szóval annyira örülök, mert sikerült megcsinálnom, hogy tehát Linuxon fusson az Unreal Engine. Körülbelül 3 vagy 4 napomba tellett, de viszont örülök neki, mert tudom fejleszteni a gunnak a folytatását. Egy totál másik rendszeren, egy olyanon, ami nem crashel ki minden nap körülbelül 2-3-szor. Valami bandázs? Oké, nem baj, nem rossz az igazából. Elrakjuk valami healing itemnek. Ez miért csak oldott be, uram? Errefele én akart... Biztos, hogy akarunk erre felmenni? Túlságosan villognak egy picikét a fények. Mi ez a sok lánc amúgy? Az ott bagol a földön. Jó, nem baj. Honnan jött ez a sok fény? Most valamiért lett itt fény. Na várjál, valami itt nem fekszik itt rend. Ez... Ugyanarra a folyosóra rakod vissza a játék? Oké, jó, értem. Morfinnak a felírása, a páciensnek a neve nem érthetetlen, és a dátum az szintúgy nem érthetetlen. Nem érthetetlen, az, jó. Take it away, I can't look at it. And don't try to bind me again. Jól van. Mi lenne, hogyha még tovább csúsztatnánk ezt a fotót? Mi lett most belőle? Megint egy ilyen ledeszkáz? Nem, most ilyen festmények vannak körülöttem. De nyitva van az ajtó, nyitva van az ajtó. Aha, beláncolt festmények. Oké, jöjjünk egy másik folyosóra akkor. Gondolom ezt tehát akkor ebből fog állni, ahogyan elnéztem. But it seems simpler than playing the violin. For now. Jó, de baj, ez a tök szép minta volt rajta, nekem nem tetszett ez a hangeffekt. Ezt nem tudjuk sehova rakni benne az eredeti szobába, szóval szerintem teszek még egy kört. Habár nem tudom, hogy ez mennyire, tehát igen, ez megint csak ez a folyosó, és megint csak fényes lesz félúton? Hogyha fényes lesz félúton, akkor visszateleportált a játék. Nem lettem vissza. De ott volt a teleportáció, és ugyanazon a folyosón fogunk kijönni. Zseniális. Zseniálisan van megoldva. Észrevehető azért, hogy hol történik a teleportáció, de egyszerűen gyönyörű. Ezeket egyébként meg tudjuk gyújtani? Nem, ez nem erre van, ahogyan elnézem sajnos. Hát jól van, figyelj, akkor én visszamegyek ebbe a szobába, és akkor ez már megint nem az a szoba. Hogy vannak ezek a szobák elrendezve?
Jaj, valamiféle gyógyszer... De ki és miért? Hallod, nem? Igen. Igen, a saját láncaimban sétálok, hogy mi a franc van. Köszönöm szépen, visszajöttem, és meghoztam még egy medikációt, vagy nem tudom miért. Igen, elég úgy néz ki, mint hogy gyógyszereket gyűjtenénk. Tehát gyűjtöttünk páslit, most valami löttyöt, és akkor gondolom lesz majd még valami komplet ilyen kötszer. Aha, jó. Tehát apánk alkoholista volt, Muter meg 24 gyógyszerezett. Valami olyasmire tudok most sajnos gondolni. Ez megint a láncos szoba, ide nem tudtunk kijönni az előbb, akkor valószínűleg itt lesz az utolsó darabkája a dolognak, amit keresünk. És remélhetőleg nem lesz hölgy, aki a sötétből fog felénk sétálni, igaz? Az zárva van, miért van zárva? Eljövök erre. Hogy ezek a hangok, ezek nekem mennyire nem tetszenek, basszus, hát ez egyszerűen hihetetlen. És az a baj, hogy folyamat el kell rakni a lámpát is, mert tehát, hogyha lejár a lámpa és nekem fut basszus ez a hölgy, akkor nem tudok mit kezdeni magammal. Ami azt illeti... Menjünk még egy loopot szerintem ez. Arrébb lettem rakva, vagy csak szimplán le lett kapcsolva a lámpa? Arrébb lettem rakva, itt van a kötszernek a többi. Egy kulcs. Mire fel? Mire van a kulcs? Ma megint? De miért szembe? Hát ezt melyik találta ki? Most akkor menjek visszafele? Mennyire gyors ő? Nagyon lassú. Bro, az csiga. Tehát, hogy... Az a baj, hogy jön még, nem? Dehogy is nem, hát jön! Nem visszamegyek. Nem vissza... Put! Tűnj el! Kösz! Nem tetszik, nem szeretem. Nyíj már ki! Megvan, valami tűt kaptunk, hogyha jól látom, valami szuri. Jó lesz. Ó, basszus, minek kell csinálni egy külön olyan fejezetet, ami direkt arra az egy mechanikára épül, amitől félek. A kicsúszott nyanya. Miért jön a nyanya? Gyerünk. Meg vagyunk szerintem, végeztünk. Nem akarok többet itt lenni. Még barább húzzuk? Nem nézték meg, van még, várjunk. Lealtaboztam, na, még egy barább. Ez a sima ajtó, és most már le van róla törve a kis cucc, és ez mi? What are you doing? I don't want it! Take it away! Take it away! Oké. Arrébb visszük. Halló? Mi van veled? Miért jött vissza neki a fejem? Mindjárt kimegyünk. Mindjárt most van? Végre egy olyan folyosó, ahol nem tudnak mögém spannolni ilyen hölgyek. Hál' Istennek, én sokkal boldogabb voltam addig, Mit fogunk csinálni vele? Mi lerágjuk? Vagy... Van valami vágás... Mi kezeink vannak, basszus? Ezzel az úrnak odavágunk egyet, hallod? Megszakad a pali. Törd le az első láncot. I can't go on like this. I need to break free. Ki kell szabadulnunk, akkor gondolom, hogy a főbejárat fele szeretnénk menni, hát laggoltam egyet valamiért. Gondolom, a főbejárat fele szeretnénk akkor menni, hogyha ki akarunk szabadulni. Ez itt biztonságos? Ja, nem tudunk googolni. Bruh. Semmi. If the finger you put it on has been deformed, destroyed, does the marriage even stand a chance? Milyen kérdés ez? Miért egy gyűrű határozza meg a házasságodat? What? Luckily, I can take refuge in music. That's when my shackles get lighter, if only for a little while. Even the gramophone helps sometimes. I feel much better after listening to some vinyls. Also seems to think it helps. Valaki, tehát szintúgy úgy gondolja, hogy őkszik. Az a valaki, ez lehet bárki, mert... We thought everything we wanted to hide would fit here. How stupid we were. Na ja, szóval annyi a lényeg, hogy a főszereplőknek még mindig nem tudjuk a neveit. Az egybe, az Inheritance Szóval nem tudjuk a főszereplőknek a neveit, mert direkt ki van takarva mindenhol. Today, a lock jammed in the bedroom door. I started screaming, begging anyone to open.
It was a good half hour before a maid showed up. I don't understand. I lock the door in the house all the time. But something about being in a room I couldn't leave was just unbearable. Na, a franc az marad be itt már, hallod? Na figyelj. Hát minket kienged. Jaj, ne! Miért jöttünk ide vissza már? Akkor menjél ki. Hol az ajtó? Hol van minden? Nem most komoly. Hogy forogjak, hogy valamerre mehessek? Megnézzük minden egy sarkat, minden egy sarok ugyanaz, valahogyan éreztem. Kérlek! Miért futkozik körülöttem valaki? Ja, szép napot. Oh, kiseszett függönyök! Lélegezz. Ok! Ezek után? Ez olyan, mintha nekem mondaná a játékom, úgyhogy tehát ami után frászt hoz rám, azután lélegezz. És ez mit tesz ki? Hát, én igazából csak úgy szoktam mondani, hogy táska, de ja, végül is. Itt megint a mérlegikon. Mindenhol a mérleg. Szerintem már halott. Hiába beszélsz, halott. Nagyon-nagyon durván halottnak néz ki, a képből jobb lent. Az már nem fog repkedni. Let's suffer together inside this golden cage. Mit tett ellened a madár? Dobozok vannak kint a házon kívül. What? Hát jó, akkor haladjunk. Mi ez a hosszú folyosba? Ez már nem tetszik. Jó, meglépjük a hosszú folyos. Valahol le fog spannolni egy hölgy, igaz? Valahol rohadtunk. Tehát ott az ajtó, nem? Ó, szűkülnek a falak. Aha, szűkülnek a falak nagyon-nagyon durván. Széttörtek mögöttem. Okay. I know it now. I'm measured. My room is shrinking every day. He paints it at night, and every morning the walls are this much closer. Mi van? Ez arra a teóriára játszik, hogyha minél többször fested le a szobádat, akkor egyre kevesebb hely lesz benne, mert ugye a festék ez mindig rárak egy réteget, és egyre kisebb lesz a szoba. Technikailag igaz. Nem kell volna annyi gyújtsz. Hova tűnt minden már megint? Ennek a játéknak szokása. Ó, basszus, egyre kisebb lesz a szoba. Igaza van. Tényleg kicsinyel a szoba. Pedig nem is festik, basszus, egyre kicsinyel a szoba. Ó, ne. De ha én ettől a VR-ba, tehát a francok ezek a fénykép. Én ettől a játéktól VR-ba szerintem megdögölnék. Tehát, hogy én klaustrofóbiás vagyok. Én nagyon-nagyon nem szeretem ezeket a szűk helyeket. Looks like the work of a person afraid to change his surroundings. Someone who's resigned and isn't willing to put himself out there, who hates to see even his loved ones out and about and free. A man who will imprison his family just to stop them from getting better than him. Végül is, de ugyanakkor, tehát nem tudom, családként dolgoztunk együtt, vagy nem? Hát ezek szerint nem nagyon. Ó, még egy láncot letörünk. Hál' Istennek nem volt most ilyen nyanyás jelenet. Jó, törjük le újra a láncainkat. Lánc 2 letörve. Sutty! Azaz. Ezért ér egy achievementet, nem? Szerintem azért megér egy achievementet. Nem ért meg. Az elsőért kaptam, ezért valamilyen. Jaj. Nem jó ez így, nem lesz ez így jó. Ó! Még egy van, és ki tudunk menni szerintem. A pince. A pince az csúnya hely. Nem szeretek a pincébe járni. Felettébb csúnya, azt kell, hogy mondjam. Nő! Miről beszélsz? Dől szét a ház! Miről beszélt ez az asszony? I could do anything I wanted with them. If I had them listening. This here, it was my place of power. Ja, mert itt volt a zongoránk. Na, leülünk egy kicsit zongorázni. Gyerünk. Valamit csak tudunk. Azért
Nem éppen néz ki jól a kezünk. Igen, az éget... Hát az égés után... Igen, látom, teljes mértékben elégett a kezünk. Melyik vitte el az zongorámat? Kép lett belőle? Hát de... Today after dinner I tried to pick up the violin, and I just couldn't grasp the bow. The problem wasn't even holding it properly. It was holding it at all and not letting go. Not screaming with pain. It's like my hands are in shackles, like every finger has its own ball and chain. I can't move them properly. Igen, nagyon-nagyon nehéz lehet, tehát egy baleset miatt megváltoztatni gyakorlatilag. Hát ugye az egész nap életi rutinodat. Már megint ez a fotó. Tehát az, hogy eddig ilyen jó zenészek voltunk, meg minden, meg hegedültünk, ugye volt szó hegedűről, zongoráztunk, és most gyakorlatilag nem tudod mozgatni majdnem, hogy az egész jobb kezedet. Hát az egy tehát halál. A painting as boring as this one could be conceived only by a person who doesn't feel or understand emotion anymore. A vile, heartless man, locked in a bland, boring prison. És tényleg ez nagyon-nagyon rossz lehetett a hölgynek, mert szó szerint gyakorlatilag azt, amit egész életében csinált, gondolom az volt nekem megélhetősége, mert tehát hallottuk, hogy ugye a férjének a kiállításaihoz írt műveket, és tehát ugye ott játszott őket. Ez gyakorlatilag halál. Tehát az egész karriernek annyi, ezzel együtt... Már meg... Ja nem. Ott ment a férjünk! Ez akkor játszódik, amikor az első játék történt, és én voltam, aki jött a pokol legmélyebb bugyraiból. Az a feleségünk volt. Jaj, várjál. Menj innen! Te is! Kicsiszett csúbogtatási intézménye csész jelenet. Ó, basszus, valamelyik be fog szakadni általunk. Te is menj innen, téged is ellökünk magunktól. Belekerültünk valami fekete lyukba, antott minket. Itt felkeltünk. Mi ez a zselészoba? I'm so sorry. God, I just wanted to stop. It will. We'll look for help. Everything will be all right. No, I don't want more strangers to see me like this. But I can't do this alone. I'm not a doctor. There's my work, there's our daughter. There's too much for one person. Please, darling, we need help. There's more than one person. I will look after myself. I am strong enough. You know me. I will power through it. Biztos? Hova tűntek a láncok? Lent is eltűntek a láncok, vajon? Haló? Ó, hát... I'm trapped in this house. Most oda kéne mennem. In its body. In my head. Oda kéne mennem szerintem, de a kijárat nem nyílott meg. És most vissza is lett láncolva, ott már eddig csak 2 lánc volt, úgyhogy úgy voltam vele, hogy következőre ki is mehetünk. Hát nem. Elég úgy tűnik, hogy nem. Akkor viszont ide megyünk majd mindjárt balra, csak előbb itt körbenézzük itt még a folyosókon, mert egyébként relatíven szépen ki van dolgozva, azt kell, hogy mondjam, tehát az egész téma. I started practicing again. It isn't much, and it's frustrating, but it feels good. Na, Keeps telling me that I should be careful. I don't think he believes I can get better. I think he likes it that I'm locked here, in this house, in my body, with him having all the control. Nem, így gondolkozni eléggé hülyeség, mert szó szerint mondta, hogy tehát segítségre van szüksége. Akkor tehát miért gondolkoznál így úgy alapjáraton, hogy... This is hogy... where we pretended to be normal, sane, stable people. Where the shackles were the heaviest. Tényleg itt voltak a legnagyobbak a láncok, ahogyan elnézem. Ez mit tesz ki? If I'm not able to go out and be the lady of the house, they will send me to the hospital, I know it! És mi a baj azzal? I will be locked there for life! Ja, hogy az a baj azzal? Nem, az még mindig jobb, mint hogyha elmennél kórházba, mint hogy megőrülnél egyedül otthon. Tehát sokkal, de sokkal jobb, mint az, amit most csinált a főszereplőnk.
Tehát legalább a doktor lássa és tudjon róla, hogy haló, egyedül vagyok otthon, tehát megégették a kezemet, szakszerűen le van bénulva a keze a hölgynek, és ehelyett inkább otthon, tehát csak van. Ahelyett, hogy inkább szólna a dokinak, hát ha legyen valami megoldás, ketrec. Nem. Még azt is eldobja, hogy hát ha van egy megoldás. Mi ez Resident Evil-ös kastély? Könyvtár. Volt egy kicsit könyvtárunk? Erről miért nem tudtunk a férnek a sztoriába? Ő szerintem sose járt ide. Mekkora volt ez erről a házról? Erről valakinek kell csinálni egy ilyen nagy mappot. Tehát egy 3D mappot, hogy körbe tudjak rajta repülni, mert minden ajtó mögött, mindig amikor kinyitom, más szoba van, és szeretném tudni, hogy mi a tényleges házfelépítése a játéknak. Ez micsoda? Have a responsibility. There's a child who needs you. I understand this is hard. I understand that you're in pain. But you are a mother, for God's sake. De az a baj, hogy tehát azzal, hogyha lekiabálok hozzá, nem mész semmire, tehát ilyenkor ott kéne neki lenni, segíteni, és akkor segíteni neki átesni rajta gyakorlatilag, mert ez így... Ezzel semmire nem fogsz menni, hogy csak szimplán szírod. Legalábbis szerintem. Nem tudom, nem vagyok én itt ilyen Dr. Kevin. Nem, nincsen Dr. Kevin sajnos. Kihagytam az életemnek azon szakaszát, hogy Dr. Kevin legyek. Ott volt egy ajtó, arra vissza akarok menni, csak mindig úgy vagyok vele, hogy inkább elnézek máshova, mert máshol biztos, hogy jobb dolgokat fogunk találni, mint azt, mert azt mutatja a játék, hogy mennem kell, tudjátok, hogy van ez. És éppen ezért kúszágok. Éppen ezért megyek el mindig máshova. És végül sehol nem kötünk ki. Hát ez nem sehol, ez határozottan van valahol, az a kérdés, hogy hol. Nehogy láss. Itt is benne van az a hülye dölöngélés mechanika, mint a... Mi volt ez? Az Escape the Backroomsban. Ez igaz, ezt a jobb kezeddel írtál egyébként? Azért vannak ilyen kézírások? Mert ez teljesen fair, azt kell, hogy mondjam. Hogyha szakszerűen le van bénulva az egyik kezed, és így tudsz még írni, akkor... Zsír! Tehát, hogy jó, az össze fog törni alattam. Tehát a setupol van arra, hogy ja, én azon vissza se tudok menni, oké. Jó. Hogyha úgy tudsz írni, úgy, hogy szakszerűen, tehát nem tudod mozgatni az ujjaidat, az még egyébként szerintem egészen jó, mert olvasható még. Szóval... Mindig arra készülök, hogy valaki lesz mögötte, de sosincsen mögötte senki, és irritál. Orra. Ott villag a lámpa, szóval feltételezem, hogy ide kell jönnünk. Nem tudom mi... Innen viszont hangok jönnek, ez még jobb. Ilyen Minecraft bánya hangok jöttek innen, úgyhogy errefele elnézünk. Innen be tudunk menni innen középre. Hé, nem innen jöttünk ki, az... Emlékszem erre a kör alakú ilyen átjárókára. Mindegy, menjünk be ide, találtunk egy ajtót pont. Oké, ez megint csak egy ilyen kis szoba. Hát kiül ott. Azért random baba. Nekem életre légy szíves, köszönöm, és itt... Mi az elképzel... Ja, nem láttam a deszkát, oké. Okay. I don't know what you should do, but I know this. Your husband is a grown man. A grown man who swore to love you, honor you, comfort you, and keep you in sickness and in health. You know the damage the flames do better than anyone. Don't set yourself on fire to keep him warm. Ez így van. Tehát a férje megesküszött neki, ugye házasságnál van az esküdés, hogy minden betegségen át, mindegy. És tehát a férje próbált neki segíteni, viszont a hölgy az gyakorlatilag felgyújtotta magát, csak azért, hogy... Hát nem tudom, hogy miért. Tehát, hogy semmi szüksége nem volt rá a családnak, hogy megint csak baj legyen, de megint csak baj volt, csak mert a nő úgy gondolta, hogy hát legyen, akkor már egyszer baj, vagy mit tudom én? Nem vagyok Dr. Kevin. Merre felnézünk, lenézzünk? Amúgy lemehetünk bőven, az már zár van, igen, mert ott már voltunk. Amúgy lemehetünk. Hallod, ezeken a csiga lépcsőkön én olyat burulnék, komolyan. Egyszer leesnék rajta, nem lehetne engem meg... Ez a kép, ez követ minket. Hány helyszín van, ahol szerepelt már a videók hátterében ez a kép valahol, és nem vettem észre? Mennyi ilyen esemény lehet? Mert biztos, hogy nem vettem észre mindig. Megint csak el voltam foglalva azzal, hogy pörgettem a... I feel like it's the house that is moving around me, not me moving around the house. My head is spinning. Így éreztem magamat ma reggel, amikor lementem a házba, basszus. Nem tudom, hogy miért, valamiért, tehát úgy voltam vele, hogy jóval több lépcsőn mentem, mint ahány lépcső vezet el a bejárathoz. It shouldn't be so prominent in a 3 or maybe 2-year-old, but I remember it clearly.
The realization that the piano would do what I wanted it to. The feeling of complete control. From that day, I strived for it. Ez a kézírás tehát még mindig teljesen fel ahhoz képest, hogy nem működött szabályosan az egyik kezed úgy teljesen. Megint csak szépen olvasható volt, sőt, szerintem ez szebb kézírás volt, mint amit én nyilvánítottam, tehát nekem a kézírásom olvashatatlan. Szóval nem értem már megint csak, hogy miért kellett gyakorlatilag tényleg az, amit a barátnőnktől való levelünk írt, hogy minek gyújtottuk fel magunkat, jó, nem felgyújtottunk magunkat, metafora, minek okoztunk kárt, minek okoztunk drámát, hogyha semmi szüksége nem volt rá a családnak. Tehát nem tudom. Ahelyett, hogy megpróbáltunk volna visszatérni a normális életmódhoz, ugye, tehát az, hogy azért megpróbáltunk volna zongorázni, nem tudom, egy kézzel azért még lehet, vannak zenék, amiket el lehet játszani egy kézzel zongorán, természetesen nem mind a kettő nélkül, vagy hát az egyik kéz nélkül, de azon kívül biztos van valami, amit el lehet érni zongorán még egy kézzel. Tehát teljes mértékben ezzel nem nagyon kellett volna, hogy korlátozódjanak azokkal, amiket szerettünk csinálni. Ezzel a balesetet természetesen rossz, de hozzá lehet szokni biztos. Do you remember the saying Mert that van írva, hogy behind fuss. every great man stands a great woman? Your husband has the bearing of a great man. But without your help, without someone who's always there for him, who keeps the home fires, he will wither and die. You proved yourself to be a strong woman. I know you have it in you to be there for him, even now. The tragedy that hurt you, hurt him too. I know you have compassion in your heart. Reach for it. Ja, tehát megpróbált még kapcsolatot felvenni a kicsit ügyvédünk is. Ez nekem kicsikét sem tetszik. Én haladok, de úgy érzem, hogy valamit nagyon-nagyon durván rotyogni fog. Dehogy is nincs, hát itt az ajtó. Nem tetszik, nem, miért repkednek a... Bó, te... Brobá volt afkolva. I need them to stop being me. I can't stand being me. Bro tafkolt egyet. Hogy egy helyben sétált, az sétaanimáció volt. Zseniális. Oké, akkor gondolom megint csak a kijárat fel kell mennünk, és megint csak le kell törni ugye a láncokat, tehát most akkor még egy szettnyi láncot le tudunk törni valószínűleg. Na, visszafelmenjünk. Basszus, ezeken olyat esnék. Felfele is, lefele is. Nem tudom, hogy lehet felfele esni lépcsőkön, de nekem sikerülne. Azon, basszus, ahogyan kinéz az, én felfele esnék rajta. Honnan jöttünk be? Nem innen, az biztos. Nem tudom, hogy mit keresek. Megmondom teljes mértékben őszintén. Fogalmam sincs, hogy mit keresek jelenleg. Valami járatot ebbe a helyre, nem? Honnan jöttünk? Onnan, nem? Ott világított még egy ilyen kékes, zöldes lámpa, szóval feltételezem, hogy innen jöttünk, úgyhogy errefele megpróbáljuk visszamenni. Ja, ott. Azt hiszem, hogyha oda el tudok menni. Itt megyek csak körbe-körbe. Ha? Szerintem meg vagyunk. Ha csak nem akar még egy jumpscare bevágni a játék. Hogy mi? Mi? Oké, arra számítottam, hogy én tehát innen most akkor kimegyek és végeztünk, de elég úgy tűnik, hogy a játéknak más tervei vannak velem, aminek nem tudok úgy sajnos nagyon örülni. Ott még villog egy lámpa. Itt hallom még, hogy villog egy lámpa, de nem látom, hogy villogna. Sátánnak a fotója. Aha, valami olyasmi. Jó, akkor menjünk vissza a túloldalra, nézzük meg. Meg lehet len kellett volna maradni amúgy. Meg lehet nem kellett volna fel... Jó, visszalemegyek, csak mert ott látom, hogy nagyon-nagyon rossz helyen vagyok valamiért, úgyhogy visszalemegyünk szépen. Számít egyáltalán, merre fele megyek. Valahol így is úgyis kikötök. Ja, hát minden út visz valamerre. Wow, ez aztán bölcs volt. Ja, nem, úgy érzem, hogy inkább lemaradok szerintem, mert ott fent abszolút semmit nem találtam. Itt errefele esett... Hangokat, azokat hallok, tehát valahol biztos vagyunk. Az, hogy jó irányba megyünk-e, azt viszont, hát azt majd az idő megmondja, hogy kikötünk-e valami érdekesebb helyen, de elég úgy tűnik, hogy nem jó túloldal, akkor már megint. Itt balrább nem is tudunk elmenni gyakorlatilag, pedig oda kell szerintem menni, nem baj, mert itt át tudunk menni jobbra, és ott át tudunk menni középen, azt hiszem a kulcs szó. Rosszul
Nem, jó irányba jövök. Jap, így is van. Na, jó irányba jöttem most az egyszer, szóval. Itt jövünk ki, és itt tudunk elmenni, itt középjobbra, errefele nem voltunk még. Na, ez már új terület végre. Itt nem voltunk még. Na és mit találunk erre? Még egy rakatnyi láncot, oda deszkázva, oda láncolzva mindenféle baromsággal, és ez hova vezet ki? Nem nyílik. Bro, eltévedt. Hallod? Pali eltévedt. Mi van? Még lejjebb kéne menni? Nem, alattunk már gyakorlatilag be sincsen rendezve a hely, mindenképpen ezen a szinten kell maradni. Ó, meg lehet errefele kell jönni, errefele sem voltunk még. De vagyis nem voltunk. Akkor merrefele nem volt. Oh. Nem szeret ez a játék. Ez a játék engem nagyon-nagyon nem szeret. Itt voltunk már? Végre. Végre megvan az utolsó hely, ahol nem voltunk. Szerintem utolsó. 6 ajtót láttam úgy nagyon, 5-ben voltunk, 6-at nem találtam, most már viszont megvan. When I had Sebastian, I thought I will be the best mother to ever walk. Sebastian volt a neve a fiunk. Várjunk, fiunk. With Sebastian az fiú I név. give myself more space to breathe, to be myself. I am happier for that. And the children seem to be happier too. Ja, hogy ezt a barátnőnk írta megbocsásoképp. Azt hittem már, hogy mi írtuk, de aztán rá néztem a kézírásra, és rájöttem, hogy tehát az nem nagyon mi voltunk. Jó, tehát visszafele sprint, jó, tehát akkor volt egy barátnőnk, akinek a fiának a neve az volt, hogy Sebastian. Mehetek el? Igényelném azt, hogy tehát elfutok. Az egy opció. Francok ezek a hangok. Megvan mind a 6 papír, hogyha 6 darab papír van. Az már például nem is nyílik. Ezen az oldalon, tehát abszolút nem, nincsen már semmi ezen az oldalon. Megnézzük az összes ajtót. Lent is megnézzük az összes ajtót. Szerintem most mehetünk el. Azon az úton, ahol tehát bejöttünk, szóval azt fogom visszafele követni, ahol bejöttünk, ha csak nem, azt néztük már, arra emlékszem. Mi a kövi? A kijárat szerintem. Megcélzom a kijáratot, mert 6 cuccunk van technikailag, ha bár extra itemet nem kaptunk. Jobb lent mutat 3 papírt, meg 3 papírt, szóval megvan a 6 cucc, hogyha a játék elfogadja ezt, mert én ezt elfogadnám, tehát... Most komoly. Akkor most egyesével nézegessem meg, hogy megint, tehát melyik a következő ajtó, amin be kell mennünk. Ez most komoly. Jó, akkor lemegyek. Csak már fent tényleg nem találtam már semmit. Ha len sem lesz, akkor meg, tehát abszolút nem tudom. Tényleg nem tudom. Fent megnéztem abszolút tényleg mindent. Tehát mindent, amíg azt mondom mindent, tényleg úgy mondom, hogy mindent megnéztem fent. Szóval, hogyha lent sem lesz semmi, akkor viszont utána kell néznem, hogy hova kell menni, mert tényleg nem tudom. Ó, leérkezett a láda. Szerintem ez lesz az. Oké. Can I have to. I have to get it back. I have to learn to write again. Nekem itt van a leláncolt láda is, és a sima láda is egyben. Tehát a leláncolt ládának nem kéne már itt lennie, mert itt vannak a láncok, amik leesnek róla, csak én nekem nem lett valamiért, tehát unláncolva. Szóval ami azt illeti, mit kellene írnom? Választanom kell, hogy szép papírra vagy szakadt papírra írják? Hát, vagy nem, egyik sem. Hát, zene vagy felakaszt. Ja, hogy... Do you remember the saying that behind... Igen. Practice makes. Igen, tehát az a családi rút gyakorlatilag, hogy a családunkkal foglalkozunk. When I ez. had Sebastian, Ez az anyuka. I don't know what you should do. Ez a férjünkről szól. The surge of power. Ez meg tehát... Mi? Bal vagy jobb? Ez lesz a 2 ending választás valószínűleg. Én... Az a baj, hogy tehát a zongora az annyival, vagy a hegedű olyan jobban néz ki, mint a kicsit kötél. Tehát jóval jobban néz ki a hegedű, mint a kötél. Szóval csak azért az indokért a jobb oldalival megyek valószínűleg. I need to learn myself again. A jobb oldalra nyomtam, és a bal oldalra fogunk írni.
Nem, oké. Ezt választottam. Tehát magamat kell megtanulnom újra. Az volt a... Hogy mi... Én tényleg azt hittem, hogy ez lesz az ending. Tényleg azt hittem, úgyhogy... Ja nem. Ó, most kerülünk. Igen, megint csak letépjük a láncokat. Oké, jó. Értem. Következő. Kattints le. Szúgy. Oké, jó. Na, megint csak megtörtük a láncokat, akkor a következő fejezet lesz a... Nem tudom, hogy melyik az őszínét megvalva. Melyik szoba fog? A gyerekszoba. Aha, oké. A gyerekszoba nyílt ki következőleg. Szóval akkor gondolom, megyünk a gyerekszobában. Na, megérkeztem. Hiszen az volt. Boldog volt, meg szabad volt a... Honey, wait for me. Magára There's csukta. always a way to connect with the things we love. Bocs. Mi ez a lépés hang? Na mindegy, ki fogom írni megint csak a képernyőre. Szia! A cica! Megint leesett neki a kereke. Ó, a francia. Not so fast. Ne ilyen gyorsan, hát basszus, nem tudlak utalérni. Láttam már, hogy meg a lábunkon is van baj. Nem hiszem, Her little daughter. But it was all wrong. Wait for mommy. She likes to dance, my free bird. Blissfully ignorant of the azt hittem prison this beleraktak world egy is. dunsztos üvegbe egy gatyát. I wish I could play something for her. I need to play something for her. Játszunk neki valamit? Mit? Én itt látok egy szetliten ezen. When in darkness, try to remember that you have a daughter. You brought her into this world, and she needs you. Be strong for her, if not for yourself. A Beatrice az nagy okosságokat mondott, azt kell, hogy mondjam. Ez legalább tudta, hogy miről van szó, tudta, miket hablatyolt. Én szerintem megyek tovább. Come on, sweetie. You know mommy can't go down there with you. Hova? Miért vannak kiláncolva, tehát a maciainak a darabjai az asztalra? They tried to play, but it was insane. Mert hogy To caress a child with hands bound with chain. You can't remember. Nekem akárhonnan nem tetszenek ezek ez a jumpscare szoba. Nem? Pedig nagyon durván jumpscare folyosónak tűnt. Ó, bassz. Ő is megy utána? Na várja, én fogom elkapni előbb a gyereket. Halló. Tényleg? Úgy tűnik, ő fogja elkapni előbb, bocs. Akkor teszünk egy nagy kört valószínűleg. She named it Mr. Quiet. Mr. Quiet is her Csöndes. favorite toy. He never screams, she told me. He never makes a sound. Ja, jó barát. Tehát nem ad ki abszolút semmiféle hangot, úgyhogy jó barát. Most kapom meg az achievementeket. Egészen eddig nekem nem működtek tegnap az achievementek valamiért. Vissza a gyerek szó... Vissza megint a hallucinációs szobába. Oké, megint csak a férjünkkel fogunk beszélni, vagy most a lányunkkal? Egyikkel sem, és most itt is kelünk fel, vagy megint csak ki fog tisztulni a tér? Most itt keltünk fel. Én félek a babáktól. Nem az ilyen tett játékbabáktól. Kitisztult. Élt túl a második beszélgetést. Mi második beszélgetést hallod? Nem volt beszélgetés. Nem beszéltem senkivel. Miről beszélsz? Miről jeppel a játék? Ó, ki tudunk már menni? Amúgy ki tudunk menni? Hallod, én... De hogy is tudunk kimenni, túl jó lett volna. Túl jó lett volna. Muszáj bemennünk előbb a konyhába. Aha, gondolom a konyhába is volt valamink, amit tehát nem tudtunk el... Hát nem tudtunk szerintem főzni a családra, mert hát... Nem tudom, mondjuk egy kézzel...
Kihagynám. Valamivel kell fogni a serpenyőt, és én azt mondom. Én sose tudtam egy kézzel főzni. Meg se próbálom szerintem, meg rám gyújtom a konyhát. A parafadugónyitót eldugta, persze, mert hát az apa meg alkoholista volt, tehát jobb is. Hallod? Piával jön haza, dob ki. De én... El tudok menni arra, de félek, hogy akkor tehát nem letöröm előbb a... Jó, hogy nem tudom még letörni a láncokat. Oké, akkor belmegyünk errefele. Már megint ott van az a madárfej. When I couldn't spend a day without crying. But now, I don't even want to do that. It's like my emotions are locked in their own cage, and I can't even be bothered to look for the key. Felettébb szomorú pedig, tehát aztán az a baj, hogy azon úgy nagyon-nagyon segíteni nem tud más, tehát ide akarat kell, ez akarat döntése az egész. A babát választom, vagy a fegyvert? Hát a fegyver az nekünk nem kell szerintem, az égjen el innen, ezek nem kell. Ja, hogy tehát egyik se lett most akkor... Várjunk, az mi? Melyik részemet akarom elpusztítani? A fegyvert, a gyerek megmaradhat, tehát hogy... Legyünk akkor majd... Mi? Ha a gyereket pusztítottam el, akkor... Ha a gyereket pusztítottam volna el, akkor mi? Tehát akkor... Gondolom, hogy tehát akkor marad volna bennünk a fegyver, ami tehát a depressziót szimbolizálja talán, vagy nem tudom. A férjünket nem szimbolizálhatja a fegyver, mert miért tenni? Nem csinál semmit, amihez fegyverhez van köze. I feel that my soul has gone sick, and that's why I'm writing to you. It's like all my energy has gone away. It is hard to even get out of bed. Not because of the pain. I don't mind the pain as much as I used to. I just can't see the point of getting up, eating, talking to anyone, living this life in the prison my body has become. Nem szabad így gondolkozni, hát miért gondolkoznál így? Minek éled az életet, hogyha nem élvezed? Tehát, hogy melyik részét akarom elpusztítani a... Hát a festőt meghagyjuk a felakasztást, tehát minek lennénk. Jó, tehát akkor le tudtunk volna lőni magunkat, vagy tehát a gyerekünket választjuk. Hülye kérdés 0 pont. Fel tudtuk volna kötni magunkat, vagy a férjünket választjuk. Mik ezek a hülye választások? Mi van? Ó, megint várom valahol a bogóz mintides fotót. Itt-e? Nem? Pedig számítottam rá. Az a pali, ez valahol mindenhol ott van, tehát... Nincsen másik út. És melyik a jobb út? The symptoms you're describing aren't uncommon, especially among women and artists. Being that you are both, you are naturally more prone to hysteria and melancholy. I'd suggest avoiding extreme emotions and spending time in peaceful surroundings. In fact, we have a center for troubled women here and just over the sea. Nem tudom, hogy miért van erre egy központotok, de... Jó... Tehát... Nem tudom, hogy be akarok-e még oda menni. Nem tudom, hogy melyik út mit jelent. Mi az, hogy nincsen más választás? Tehát... Várjuk, ott volt a papír, tehát elmehetünk valami központba, vagy itthon maradhatunk? Hát egyértelműen itthon szeretnék maradni szerintem. Nem? Tehát elmehetnénk valami központba, ahol talán segítenek nekünk, vagy itthon maradhatunk a családdal. Ilyenkor szerintem jobb lenne talán. Can't help but thinking that what's happening to me is right on some level. I deserve to be imprisoned in this body, in this house. After all, what can I bring to the outside world? Why should anyone love me, admire me, seek my company? Ne. Nem szabad így gondolkozni, ez már vesztett eset, tehát, hogy hogy így gondolkodsz, tehát minek vagy itt, you know? Hát akkor menj már innen, nem? Hát jó, akkor átmegyünk a másikba, akkor elmegyünk valami központra. Vagy az kemény. Jó, nem baj, elintézzük, gondolom, megoldjuk. Ma megint. Meg se lepődök. I don't understand why I'm being treated that way. The accident was ages ago.
and I left largely unscathed. I'm fine now. It's like he wants me to be locked in this house forever. He was hurt. I could see that. And as ashamed as I am to admit it, it brought me a bit of satisfaction. What have I become? Nem, itt nagyon-nagyon mélyre lecsúszó ilyen családi problémák voltak, és senki nem akart senkivel beszélni az igazságról, és akkor hazudott mindenkinek. Gyakorlatilag én így ezt veszem le ebből a sztoriból, senki nem akart senkinek beszélni az igazságról, meg tehát a problémáiról, mindenki csak össze-vissza hazudozott. Ez volt ez a család, és ezért hullott össze szerint. Már megint. Hallom a zenét. Hallom, hogy jön. Már nem, ő csak beszpannolt mögém, az kifújt egy kés. Eltűnt. I wrote to the doctor declining his offer. I won't be locked up. I won't let them. I will get through this on my own. This is my head. Na, ez mi hozzáállás? Ahelyana. Ez gyönyörűen volt cinematograf színem. Na és most mi legyen? Valahogyan át kéne jutnom a túloldalra, igaz? Ő itt van. Ég! You foul witch! I will átfutni rajtad. Ez vezet valamerre? Eltelmesítettek zsákutcába húzt. Mi van? De fut utánam! Menj innen! Foul beast! Húzz el innen! Úgy! Be kell... Ott. Itt nem tudok átmenni. Nem éppen a legfényesebb kés vagyok a Bióban. Légy szíves. Úgy. Ott a fény. Meg lesz. Mi nem tudsz gyorsabban menni, basszus, nem tudsz... Légy. Köszöntem. Az ollót vagy a zenét? Mit akar jelenteni az olló? Mi most meg... Tehát... Megint csak valami, amivel önbántalmazást tudunk csinálni, vagy pedig zenéljünk, tehát... Hülye vagy? Őszintén kérdezem meg, hülye vagy? Tehát, hogy... Más se... Nem tudok mit mondani mást. Mindegy, meg... Oké, mindjárt. Jó, mi a kövi? Láncok végre. Hallod? Jutunk. Utolsó volt szerintem. Most már... Ez nincsen több szoba. Ja, de van még a férjünknek a szobája. Nem szabad, hogy legyen több szoba. Kimehetek? Tudtam, a férjünknek a szobájába megyünk. Mi esett ki a kezünkbe? A lámpa! Meg a beszélgetős szoba. Ez a festő férjünknek a szoba... Igen, ez a festő szoba, nem? Pathetic, you weakling. You claim that you're perfect? Nothing would hurt you if it were the truth. Perfection is incorruptible, eternal, proud. Look at you, chasing me around like a fool. What even am I to you? Miért gondolkozol így? My true self. I am perfect. Nothing can hurt me. This is just a test, and I'm passing it. Everything is fine. Hova vi... Leszettük a festményt? Aha, leszett. Ja nem. Tehát az eddig is ott. Jó, nincsen lámpánk, visszarakott minket ide a játék, de nem baj, mert én elmegyek. Tehát a lehető legnagyobb vissza... Nyitva van a kijárati ajtó? Hát basszus! Én szerintem megyek el. Nem oda megyünk, a kijárat szomorú. Tehát akkor muszáj ide bejönni. És mit fogunk itt belintézni már meg? When he locked himself in there, the whole house felt like a prison cell.
Mert hogy miért is? Nem értem már megint csak ezt a logikát a gondolkozásmenetben, de... Ó, basszus, az utolsó láncot le kell még törnünk. Az utolsó láncot. Oké, és nincsen most már zseblámpánk, tehát most már feltételezem, hogy nem lesz szörny. Remélem, ott van. A legnagyobb... Ja nem. Csak szimplán elfordul. Mi a franc történik? Mennyire kell... Valaki más van itt. Nagyon-nagyon durván van itt. Mennyire kell beszívva lenned, hogy egy ilyen helyet dizájnolj egyébként? Tehát, hogy... Ott van a babarc fotóirak annyiszor. De jó. Ajjajjajjaj, lyukak vannak itt a... Hát gondolom, hogy arra fel kellene elvennünk. Kellene a kulcs szó. Nehéz elolvasni, pedig szerintem relatívan jól. I'm thinking about you and your misfortunes. I need a break after each letter. And when I come back to it, to write the answer, there's always a matter of deciphering. Your handwriting. I'm sure you know it's not as beautiful as it used to. Minek küldene ezt a levelet? Csak az, hogy flémelj engem? Abszolút semmi értelme elküldeni azt, hogy hallod? Nem olyan szép már a kézírásra, mint amilyen volt. Bro, nem tudom használni a jobb kezemen az ujjaimat. Tudom. Tehát szerintem tudom anélkül is, hogy leírják nekem. Nem értem. Like a sick cat being slowly strangled. It took me a long time to realize it was the violin. Neki álltuk tolni a hegedűt. Ajjaj. Picked it up and tried to play. Igen. I think there's no coming back for her. Annyira rossz nem lehetett szerintem. Annyira rossz azért nem volt, szóval... Mi lenne, hogyha most átmennénk a gyerekszobába? Még a gyerekünk is mondott rólunk valamit, amit át nem tetszett nekünk? Kezd széthullani. Kezdenek leszakadni a láncok, aha. Hát az itt mit repül, oké. From what you write, this whole situation is very hard for your child. Maybe you should spend less time with her. Kevesebbet? I know it's painful, but I believe it will be for the best. You both need time. Töltsük vele kevesebb időt. Melyik hülye írna ilyet? Ezt nem értem, tehát ez a... Nem tudom, az ismerőseink tehát még sutábbak szerintem, mint amilyenek mi voltunk. Én nem azt mondom. Még rosszabbak az ismerősök basszus, mint mi. Sometimes I think she changed too much. That this is not the person I loved. That this is not a person I could ever love. Jó, ugyanakkor amikor ilyen cetliket találok, akkor azért tehát rá tudok gondolni, hogy halladnám mégiscsak, tehát mi voltunk a hülyék. Refuse to take on recommended treatment and visit my facility. I'm afraid there's nothing I can do for you. Valaki lépked errefele, az biztos, és nem én vagyok, mert akkor is játszolik, amikor... Mondom. Nem, ez valami órakattogás egyébként szerintem. Nem tudom, oda megyünk. Nem? Mi? Ott nem... Az előbb itt meg nem volt valami? Ja, így van összekötve. Kezdenek elpattani a láncok? Gondolom. Nem kéne leesni. Haló? Arrébb húzott a játék, nem kéne le... Tükör. Én szembenézek a tükörre. Szia! Cső. I don't think you fully understand your condition. You've been in a terrible accident and you are, to be honest, lucky to be alive. Yeah. Not to mention writing letters, demanding of your body to come back to normal. To be healthy is like demanding a broken mirror to fix itself. You're doing great progress and you're healing, but I'm afraid things won't be back to normal. No doctor on earth can make the pain go away. I'm truly sorry to tell you that. But you will have to learn to live with it. Jogos. Teljes mértékben jogos, én azt mondom. Tehát ja. Most miért? Ennyire azért nem. I hope you'll understand one day. All my life, I was told to strive for perfection. And I didn't strive. I achieved it.
Igen. I was the most talented musician, the most inspiring muse, the most caring mother, the perfect wife. I never accepted my own weakness as an excuse. Pedig el kellett volna. And then it caught up to me. Wow. Mit akarsz azzal a késsel? Now there is no coming back. The life we had. Alone lesz? Egyedül? Aha, egyedül. Alon. There's no use. Hiányzik egy E. How could they understand it if I don't? I think I just need something that will work. Nem. I need this to end. Nem, rakd azt a kést, légy szíves. Így van, inkább el is rá, tökéletes. There is no coming back to the perfection I once had. No coming back to chaining myself into the roles people want me to play. No coming back to crushing my soul under others' expectations that I think are my own. There will be no coming back here. Hát nem is kifejezetten kell, de ez nem lenne rossz. Ugly. Nem. I'm disabled. Igaz, de ezzel nincsen semmi baj. Nem. Nem szabad így gondolkodni. Csak úgy elment. Adios. Teljesen... hát... fair. Melyik ending volt ez a... Ez volt az elfogadottság ending, és lehetett volna a magány ending. Legalább itt is a jobbat kaptuk szerintem, az elfogadottság, tehát elfogadtuk az igazságot. Jobb szembenézni és elfogadni az igazságot, mint elbújni előle, mert nem vagyunk 12 évesek, tehát mindegy. Akkor holnap jövünk vissza a rendezőnek a sztoriára, és akkor az lesz a vége a Layers of Fear-nek, és megnéztünk mindent benne. Szóval akkor holnap visszatérünk majd a rendező sztorira, és egyébként meg holnap folytatjuk majd. Csőztök, Hali!